azt nem szoktam, te fasz. Hát igen. Mi? Mi? Hol? Milyen vagy? Hagyjuk már, de miért kell rám fogni mindig mindent? És még... De most miért kell rám fogni? Én is. De te fasz vagy, én ahhoz képest egy nap alatt megtaláltam. Jó, hát, de csak a izének, annak a cuccnak. Nem tudok felmenni, tudod, én tudok felmenni, miért nem tudok felmenni? Mi? És akkor most nyomok egy connect, és akkor lelép a szept, hogy izé? Mi? Várjál most, most nyomok egy connect gombot mindjárt. Várjál, mindjárt újraindul szerintem a szerver. Szerintem. Nem, még mindig 2000-es pinge van. Várjál, de azért rákonnektálok, hát ha. Hát nem enged. Azt írja, hogy cannot connect to IP. Cannot connect. Aját szétszó. Na hallod, most enged konnektálni. És befingok. Kifagyok. És mi történik? Kibaszott a csépből valami. Most veletek mi történt? Ez ki a faszom, hogy álljatok most már el. Várjál, most egy utolsó rá még. Jó, nem lehet csatlakozni szerverhez. És akkor most fejezem be a videót.